Sziasztok, kedves nézőim! Bizonyára már sokan hallottatok azokról az emberekről, akik barlangokba, elhagyatott bányákba vagy föld alatti alagutakba költöznek át. Az irodalom számos műve szól föld alatt élő emberek történeteiről. A föld alatti városok azonban nem csak a regényekben és filmekben léteznek. Ezek a települések nagyon is valósak. Üdv mindenkinek a csatornánkon! Ki épít föld alatti városokat, és vajon miért? Mi késztette vajon az embereket arra, hogy a föld alatt éljenek? Lehetséges egyáltalán a föld alatti élet? Nézzük meg együtt! Távoli őseink, annak érdekében, hogy megvédjék magukat az ellenségektől és a vadon élő állatoktól, elmeneküljenek az időjárás viszontagságai elől, esetleg egy közelgő globális katasztrófára számítva, különböző menekülési módokat találtak ki maguknak. Ilyen óvóhelyeknek tekintették a hegyek lejtőinél, a mély barlangokban, vagy akár teljesen a föld alatt kialakítható új településeket. Bár lehet, hogy a föld alatti élet egyáltalán nem az embereknek való. A megépült városokat föld alatti utak hálózata köti össze. Ez egy olyan összetett rendszer volt, amely egyetlen szervezetként működött az egész bolygón, és lehetséges, hogy még mind a mai napig működik. Lehetetlennek tűnik elképzelni, de úgy tűnik, egy egészen más élet forr a lábunk alatt. A kutatók azt állítják, hogy a föld alatt van egy világ, amelyben 5-10 emelet magas hatalmas édesvízben gazdag városok találhatók, amelyek az egész földgolyót körülvevő közlekedési alagutak egész hálózatával vannak összekötve. Alagutak és föld alatti galériák több ezer kilométeren át húzódnak az Altaj-hegységben, a Perm régióban, az Urálban, a Tien-Shanban, Dél-Amerikában és a Szaharában. A barlangkutatók által a föld különböző részein talált föld alatti építmények kísértetiesen megegyeznek egymással. A modern tudósok úgy vélik, hogy az egyetlen hatalmas civilizáció, őseink építészei alkották meg ezeket az építményeket. A világ különböző részein a régészek valódi föld alatti városokat találtak. Ezeknek a talált épületeknek a felépítése még a modern technológiák segítségével is évtizedekig tartana. 1978-ban egy pásztor, aki egy faluban élt az argentin Andokban, a Nahuel-Huapító közelében, elveszett kecskéjét keresve egy ismeretlen hegyszorosba tévedt, ahol egy ovális alakú hatalmas sziklában egy bejáratra hasonló nyílást talált. Itt egy fémajtót talált, amelyen furcsa jelek voltak megfigyelhetők. A férfinak sikerült egy kicsit kinyitnia az ajtót, de a következő pillanatban olyan erős fény világított a szemébe egy előnyíló tágas folyosóról, hogy beugrott az ajtó mögé. A juhász nem mert bemenni. Később az egyik helyi újságírónak mesélte el felfedezését. Olaszországban Orvieto városának területén található annak a hatalmas föld alatti városnak a bejárata, amit a világ egyik legérdekesebb településének tartanak. A város alapítói az etruszkok voltak, és időszámításunk előtt 8-tól a 3. századig lehettek itt jelen. A lakók által épített kazamatáknak számos céljuk volt. A helyiek nem egyszer bújtak ide a várost érő támadások elől, valamint rejtették el állatállományokat és értékeiket az alagutakban. Kezdetben a föld alatti labirintusokat föld alatti ösvényekként használták, amelyeken keresztül könnyen ki lehetett menekülni a síkságokra. Ezt követően istállókat és malmokat építettek a föld alatt, de fokozatosan, inkább csak menedékként kezdték el használni őket. A mai napig fennmaradtak az esővíz gyűjtésére használt helységek, illetve több borospincét is felfedeztek már a kutatók. A föld alatti alagutakat a helyiek több mint 100 éve használják, és valamikor kézműves műhelyeknek, illetve egy olívaolajgyárnak is otthont adtak. A föld alatti Orvieto továbbra is a világ egyik legjobban tanulmányozható föld alatti városa, melynek feltárása során a régészek több mint 100 történelmi tárgyra bukkantak már, köztük ősi edényekre, rituális kellékekre, fegyverekre és etruszk háztartási cikkekre. Oroszország egyik legtitokzatosabb és legalvilágibb helye a Krasznojarszki tajgában található Csertova Poljana. Fennmaradt dokumentumanyagok és szemtanúk beszámolói arról tanúskodnak, hogy 1908-ban, körülbelül 2 hónappal a híres tunguszkai meteorit lezuhanása előtt, a helyi pásztorok egy hatalmas, felperzselt földterületet találtak, melynek közepén egy lyuk tátongott. Időnként a házi kedvencek estek bele ebbe a mélyedésbe, oly módon, mintha egy ismeretlen erő vonzotta volna őket lefelé. Ezután nem sokkal be is következett a katasztrófa a kelet-szibériai ég felett, amely iránt ma sem lankad az érdeklődése a kutatóknak. 1928-ban N. Szemecsenko állattenyésztési szakember, aki a kerület falvaiban dolgozott, megpróbálta megvizsgálni a rejtélyes lyukat. A titokzatos mélyedés közelében egy ponton hirtelen furcsa hangokat hallott a mélyből, melyek egymáshoz súrlódó fémszerkezetek csikorgására emlékeztettek. Majd erős fejfájást és félelmet kezdett érezni, ami miatt sietve elmenekült a helyszínről.
A múlt század 80-as éveinek közepén a vlagyivosztoki földön kívüliek után kutatók, akik a híres Csertova Poljanát is vizsgálták, azt a paradox feltételezést tették, hogy a hatalmas erejű robbanást okozó Tunguszka meteorit nem az égből, hanem épp ellenkezőleg a föld mélyéről jött. A bolygó gyakorlatilag kitört a híres tisztáson lévő feneketlen lyukon keresztül. Valamivel később ezt a hipotézist megerősítették az Összoroszországi Ásványi Nyersanyagok Intézetének tudósai is, akik azt állították, hogy a furcsa robbanás nem egy meteorit lezuhanása, hanem egy ismeretlen energia erőteljes felszabadulása okozta lentről, a Föld gyomrából. Franciaországban az egyik leghíresebb hely Nor föld alatti városa, amely az azonos nevű város alatt található Picardia tartományban. Franciaország északi részén számos ehhez hasonló föld alatti óvóhely épült a történelem során a helyiek által, hogy egy esetleges támadás esetén elrejtőzhessenek ide, és megóvhassák vagyontárgyaikat. A föld alatti Nor akkora, hogy egyszerre akár 3000 ember is elférhet benne. Hozzávetőleges becslések szerint ezt a várost a 9. században kezdték el építeni. Ezeket az alagutakat a helyiek már több mint 100 éve használják menedékként. Előfordult, hogy több hónapig is itt kellett bujkálniuk az állatállományaikkal együtt. A föld alatti város legfőbb sajátossága az egyedülálló kéményrendszere. A várost úgy tervezték, hogy ne adja ki a kazamaták helyét. A helyi lakosok itt több hónapon át fűthették otthonaikat és tűzön is főzhettek ételt, miközben teljesen láthatatlanok maradtak a kívülállók elől. A 19. század végén fedezték fel a föld alatti Nort. A kutatók nagyon összetett föld alatti utcák, terek és galériák hálózatára bukkantak. Az alagutak teljes hossza körülbelül 2 km, a város pedig körülbelül 33 méter mélyen van. A középkorban sok sötét legenda fűződött Nor városához. Elátkozott helynek tartották. Mindezt azért, mert a hódítók több száz éven át nem tudták megérteni, hová tűntek el a helyiek néhány perc alatt, és hogyan szerezhettek tudomást a támadásukról. A modern Róma forgalmas utcái alatt szintén egy föld alatti város rejtőzik, amely egyfajta útvesztő, összefonódó labirintusokból és hosszú átjárókból épül fel. A földrengések és tüzek a történelem során fokozatosan a föld alá temették már a komplexumot. A régi alap új épületek alapjává vált. Napjainkban régi korszakok és civilizációk réteges tortájához hasonló masszát alkotnak már. Hozzávetőleg 19 méter különbség van a modern és az ókori Róma között. Az örökvárosban összesen mintegy 60 darab katakomba található. A rendelkezésre álló adatok elemzése azt csugalja, hogy a föld alatt hosszú ideje kiterjedt óriási alagutak hálózata, sőt egymással összefüggő városok is léteztek egykoron. Az egyik ilyen várost, ami a törökországi Derinkújú falu alatt található, és akár 10 000 embert is képes befogadni, viszonylag újonnan fedezték fel. A tudósok még mindig tanácstalanok abban a tekintetben, hogy ki és mikor építhetett ekkora méretű grandiózus föld alatti menedéket. Manapság sok ufológus, pszichológus és médium biztos abban, hogy a bolygón több nagy központ található, egyfajta csomópontok, ahol a fő legnagyobb alagutak összefutnak. Ilyen központok a Medvedicskaja hegygerinc a Volga régióban, a Nazca sivatag területe Dél-Amerikában, a Los Tayos régió Peru és Ecuador határán és a Baigong hegy Tibetben. A paranormális jelenségek kutatói szerint ezekben a föld alatti építményekben ma is pezseg az élet. Erről árulkodnak a titokzatos lényekkel való találkozások történetei, az alvilág bejárataihoz kapcsolódó hang- és fényeffektusok, és a megannyi eset, amikor UFO-k jöttek elől a föld alól vagy a barlangokból. A felfedezett föld alatti építmények kora 10-30 millió év között mozog. Valószínűsíthető, hogy alkotóik olyan civilizációk képviselői voltak, melyek megelőzték az emberiséget, és kivételesen magas fejlettségi szinten rendelkeztek. A bolygókatasztrófák azonban arra kényszerítették Földünk ősi tulajdonosait, hogy elinduljanak a mélybe, ahol az új életkörülményekhez alkalmazkodva valószínűleg még most is élnek. Lájkold a videót, ha tetszett, és iratkozz fel a csatornánkra. Hamarosan újra jelentkezünk. Sziasztok!